A salátaboglárka Magyarországon igen elterjedt faj. Sok alfajok közül 2 található meg Magyarországon, a Cultifolia és a Burbifera. Míg a Burbifera jellemzője, hogy a levélhónalban sargumocskák és végig a száron levelek találhatók, addig a Cultifoliának csak a szár alján található levél és nincsenek sargumocskák. Ez alapján mi próbáltuk meghatározni ezt az alfajt, itt a Benta-patak mentén, szerintünk a Cultifera jellemzőit. Változékonysága ellenére is könnyű felismerni, elsősorban a leveléről. Ez az enyhén szív alakú Y-szírű levél nehezen téveszthető össze más növényekével. Érdemes megfigyelni, hogy ilyenkor kora reggel, esőben, és amikor egy kicsit elmegy a nap, amikor a felhők bejönnek a nap elé, becsukja a szirmait. Ilyen tisztásokon és hüdébb erdőkben találkozhatunk vele, egész Magyarországon előfordul, eurázsiai faj. Elég nagy elterjedésű és gyakori. A virága fényes, sárga színű. Ő is egy geofitonfaj, tehát addig virágzik, amíg a fáknak nincs fönt a lombja, tehát elegendő fényt kap ahhoz, hogy plusz energiája legyen a szaporodáshoz. Őt régen kertekbe is telepítették, a szintén geofiton keltikékkel együtt, mert úgy jól mutatott. Virágzás előtt szedett fiatal leveleiből, melyek még nem tartalmazzák a bőrt és nyálkahártyát izgató, boglárkafélékre jellemző protoanemonint, valamint később virágaiból salátát készítettek. A népi gyógyászatban is például skorbut megelőzésére alkalmazták, különösen éjszakon, ahol kevésbé teremtek meg a zöldségek, mivel sok C-vitamin tartalmaz. A Burbifera levélhónaljában található oldalrügyekből sarjak fejlődnek. A búzaszem alakú gumócskák keményítőben gazdagok és szintén ehetőek. Ennek ellenére senkit sem szeretnénk arra buzdítani, hogy megkóstolja a salátaboglárkát vagy más vadon termő növényt, mivel a gyógynövények nem a szakterületünk.